vagy nem biztos, meglátjuk, jó? Nem. Igen, inkább majd elő. Ja, semmi gond. Okay. And I'm going to trade you, I'm going to have you, when Nelly and István come up, they're going to stand there, and you're going to stand in this microphone. Okay, I and will the sound stand guy there. knows, yeah. So I will change Yeah, that. let's change now. Ez már. Elfelejtettem mondani, hogy halkítsátok le a mobilotokat, mert a pásztorotok is megszólal. Jó, akkor én is, jó. Most már sikerült. Let me just explain what we're hoping to do in the next several weeks. Szeretném elmagyarázni, hogy mit szeretnénk a következő néhány hétben megtenni. We're going to have here in just a few minutes, we're going to have some paper and pens up in the front. Néhány perc múlva lesz ott papír és toll. And the second half of the time is going to be question and answers. És a második fele az együtt töltött időnknek kérdés-felelet idő lesz. So you can write down your question. Úgyhogy leírhatod a kérdéseidet. Put your name and your phone number. No, I'm just kidding. I'm just kidding. A nevedet és a telefonszámodat írd alá. Just put the question down. Nyugodtan írd le csak a kérdést. And we're going to work through as many questions as we can. És igyekezni fogunk, amennyire csak lehet minden kérdést átvenni. This is the first of 6 weeks. És a mai este egy 6 hetes sorozatnak az első estéje. We're not going to cover every question on every subject in even 6 weeks. És még a 6 hét alatt sem leszünk képesek minden témában minden egyes kérdést lefedni. But Joy and I agreed on this. Any question you write down, we will answer you. Whether we do it live or whether it's an email, we'll answer you. De a Joy-jal megegyeztünk, hogy akár itt élőben, akár e-mailben válaszolni fogunk a kérdésekre, amit ebben a témában, tehát az itt elhangzó témákban feltesztek. So tonight our subject is conflict, bitterness and forgiveness. Tehát ma este a témánk a konfliktus, a keserűség és a megbocsátás. So as we're talking, please let's try to direct the questions in that way. Úgyhogy miközben beszélgettünk, a kérdéseiteket ebbe az irányba tegyétek fel, jó? I'm sure you have a question on another subject, and I bet you we get to it. If we don't, we'll still answer your questions, I promise. Én biztos vagyok benne, hogy más témákkal kapcsolatban is vannak kérdéseitek. Várjátok ki, szerintem biztos előszedjük azokat is a következő 6 hét során, ha pedig nem, akkor is válaszolni fogunk rá. We're not here for these 6 weeks to think that we could fix all of our marriages. Nem azért vagyunk itt most a következő 6 hét során, mert azt hisszük, hogy az összes házasságot, az itt lévő házasságunkat mind rendbe tudjuk rakni. Joy and I were talking about this earlier or yesterday, one of the days. A Joy-jal erről beszélgettünk a napokban. What is our goal? What are we hoping to accomplish? Hogy mi is a mi célunk, mit szeretnénk megvalósítani. And our hope is this. És a következő a reménységünk. That beyond these 6 weeks, hogy ez a 6 hét után we will have better tools to let the Spirit of God speak to us in our relationships. Jobb eszközök állnak majd a rendelkezésünkre, vagy lesznek a kezünkben ahhoz, hogy megengedjük Isten lelkének, hogy szóljon hozzánk a kapcsolatainkban. I mean, so you could be in a counseling situation the rest of your life. Probably all of us need counseling the rest of our lives. Mert az életed hátra levő részét töltheted ilyen tanácsadás sorozatban, és az az igazság, hogy mindannyiunknak szükségünk van tanácsra. But our goal is to kind of just help us get along the road to maybe healthier and more connected to the Lord in our marriages. It's kind of the idea. Az a célunk, hogy egyszerűen csak valahogy előrébb haladjunk a kapcsolatainkban, és sokkal inkább az Úrhoz kapcsolódjunk azokban. And we're going to start tonight. I'm going to have my beautiful wife come up. Úgyhogy úgy fogok kezdeni a mai estét, hogy ide hívom a gyönyörű feleségemet. If that makes you go, you're in trouble. You need help. No, szóval, ha ettől így vagy, she is gorgeous. akkor bajba vagy, szóval ő egy isteni hölgyemény, magyarra fordítva. We're going to do an interview right now. És egy interjút fogunk. And so I'm going to invite up István and Nelly as well. So come on up, you guys. Istvánt és Nellit is szeretném ide hívni. Gyertek is. Jó? Yep. Akkor cseréljük helyet, jó? I'm going to give you this.
Oh, you can use this microphone. Well, Nelly can use the, I don't even... You want Nelly on this one? That's for Nelly. Gyertek ide, Nelly. Ez a mikrofon, az nektek. Jaj, de szép vagy. Gyere, menjünk. Ez a mikrofon nektek, jó? Ide fogunk. Nyugodtan. Ide kell beszélni. Segítek? Vagy így jó lesz? Jó, oké. Akkor is. Segítek. Köszönöm. Okay, I guess I won't stop. Okay. So we asked Nelly and Istvan if they would let us ask them a few questions about their story. Megkérdeztük Nellyt és Istvánt, hogy megengednék, hogy feltegyünk nekik néhány kérdést a történetükkel kapcsolatban. És megengedtük. Thank you for being willing. Thank you so much. Köszönöm, hogy hajlandóak vagytok erre. Yeah. So. Just use the mic, yeah. Oh, but Illy's going to talk. Okay. Sorry. Okay. So Nelly, you and I got to talk a little bit, so I kind of have the foreword of the story. I'm going to kind of lead us along here. Nellyvel már korábban beszélgettünk, úgyhogy meg tudom, hogy merre kellene a beszélgetést, hogy fogom ezt vezetni. So, but you and Istvan have been married 44 years, all right? Ha jól tudom, ti ketten már 44 éve házasodtok. 44. 44. And I think it's clear to say that it hasn't always been easy. Azt hiszem, hogy jól fogalmazom, azt mondom, hogy nem volt mindig könnyű ez a kapcsolat. Nem bizony. Voltak nehézségei. So would you be willing to start us off when you and Istvan went through your darkest point, when there was the affair, and at that point? És kezdenétek el azzal, amikor ti ketten a legsötétebb időszakotokat éltetek, amikor egy affér kezdődött. Hát őszintén szólva nagyon nehéz erről beszélni, meg ennyi év után is. Akkor már 4 éves házasok voltunk, és a kislányunk akkor született, és valahogy akkor sikerült valakinek belelépni az életünkbe, és kicsit összetörni a házasságunkat. Nem állítom, hogy ebben vétlen voltam én vagy István, mert mind a ketten nagyon sokat hibáztunk a házasságunkban, és a házasságunk ellen. Nem igazán Isten szerint éltük a házasságunkat, hiszen nem is ismertük őt igazán. Voltak ismereteink róla, de nem volt igazi, őszinte, mély kapcsolatunk Istennel, és ezért történhetett meg az, ami megtörtént, és ez tényleg egy nagyon-nagyon-nagyon mély pontja volt az életünknek, mindkettőnk életének, csak mindketten másképp éltük meg. And are you able to share during this time, did you separate from each other? Was there a time of separation, or? És ez idő alatt volt egy olyan időszak, amikor esetleg külön változott egymástól? Hát igazán, amikor ez az egész kiderült, akkor nem tudtunk mit kezdeni a helyzettel. Én ott voltam tulajdonképpen tanácstalanul, mert nem tudtam, hogy megy ez a megbocsátás. Igazán úgy éreztem, hogy ez megbocsáthatatlan, és korábban azt gondoltam, ha velem ilyen történik, mikor még lányfejjel gondolkodtam, hogy majd egyszer férjhez megyek, meg házasságom lesz, akkor azt gondoltam, hogy ez lesz az egyedüli indok, ami azonnali váláshoz fog vezetni. És mégis akkor úgy éreztem, hogy adnunk kell esélyt egymásnak, és 2 hónapig így megpróbáltunk együtt navigálni, de aztán úgy gondoltuk, hogy jobb, hogyha egy kicsit eltávolodunk egymástól, de nem teljesen. Én leköltöztem a gyermekkel édesanyámhoz, de úgy, hogy nem zártam el minden utat, hanem mondtam Istvánnak, hogy ha úgy érzed, akkor minden héten meglátogathatsz, és együtt leszünk, és megpróbáljuk újraépíteni a kapcsolatot. Én akkor már nagyon kerestem, azt hiszem ez volt az egyik, ami Istenhez vonzott. Nagyon kerestem Isten akaratát, mi ebbe a helyzetbe a helyes, a jó, a megbocsátás, vagy az, hogy most már felejtsük el egymást, és éljük az életünket külön, és annyira kerestem a Bibliában, hogy mi a megfelelő
ige ide is. Mint hogyha Isten így eltakarta volna azt az egy mondatot, hogy a paráznaság esetét kivéve. Ezzel mondtam, hogy szerencsére, mert nekem akkor végem lett volna. Tehát ez az egy mondat így le volt takarva, és akkor így éltünk körülbelül májustól októberig, amikor aztán úgy gondoltuk, hogy akkor megpróbáljuk újra teljesen együtt, és ez még éveken keresztül zajlott, hogy mindig volt egy idő, amikor én elmentem, és aztán visszajöttem. De az részben arra is jó volt, hogy megtanultam újra bízni Istvánba, hiszen muszáj voltam bízni benne, hát nem voltunk egész héten együtt. És nem tudhattam, hogy ő Pesten mivel tölti az idejét, ameddig mi lent vagyunk édesanyámnál Dömsödön. De ez a bizalomépítéshez kellett, azt gondolom. And I know that a lot of things happened from that point. Many years went through that time, but at what point did things start to change for you? Tudom, hogy azóta nagyon sok minden történt, és attól az időtől kezdve, és sok év elmúlt, de mi hozta a változást? Mikor kezdtek megváltozni a dolgok? Hát tényleg nagyon sok minden történt, és nem azt mondhatom, hogy a házasságunk ilyen hullámvölgyek, és néha ilyen nagyon szép hegyoldalakból állt. És hát a hullámvölgyeket most nem részletezném, mert akkor hosszúra nyúlna ez a beszélgetés. De igazán ehhez hozzá kell tenni, hogy én elkezdtem így templomba járni, úgymond. És István nagyon szorgalmasan jött velem, de azt gondolom, hogy bennem volt egy ilyen megfelelés, hogy most már biztos mindent nagyon rosszul csináltam, és most már jó kislánynak kell lennem, és Istennek majd Isten majd akkor talán megbocsát. Fogalma sem volt a kegyelemről, hogy az hogy működik. És hát így nagyon sok év telt el, és hát nem működött igazán, mert önerőből nem megy. Az ember élete tényleg kegyelemről kegyelemre működik csak, legalábbis ezt tapasztaltuk, ugye? És mikor volt megint egy nagyon nehéz, nem affér, hál' Istennek soha többet affér nem volt, de más gondok és problémák adottak, akkor volt olyan, hogy én tényleg totál depressziós voltam, és úgy éreztem, hogy nincs sok értelme az életemnek, minden úgy kicsúszott a kezemből, meg talaj a lábam alól. És akkor Isten különös kegyelme volt az, hogy minket elvezérelt egy ilyen kis faluba, egy ilyen felekezet közi konferenciára, ahol Jézus nagyon-nagyon-nagyon közel jött hozzánk a szeretetével. Ugye ezt? Akkor értem meg először nekem erejét és a teljes átfogó erejét és szeretetét általában minket. Akkor értem meg velem ebből az egészből. Igen, és valami olyan csodálatos dolog történt akkor ott, hogy így teljesen át tudtuk élni azt, hogy Jézus szeret. Nekem ez felszabadító volt, és ez volt az életemnek egy olyan pontja, amihez azóta is újból és újból visszatérek, a sötét gondolatokkal kísért a sátán, mert azért ő nagyon intelligens, és nagyon tudja a gyenge pontjaimat. És ott pontosan, mikor úgy éreztem, hogy engem senki nem szeret, totál elutasított vagyok, akkor hallható szóval mondta az a lelkész, aki imádkozott értünk, hogy Jézus nagyon szeret titeket. És amikor ezt így meghallottam, tényleg, mintha egy bilincsek hulltak volna le, és ezt a szeretetet, ezt valahogy úgy tudta odaadni nekünk Isten, hogy így egymás felé is kiáradt, és azt nem tudom elmondani, ugye ezt a csodát, amit akkor átéltünk, hogy újból úgy szerettük egymást, mint mikor megismerkedtünk, az valami elmondhatatlan volt, és egy olyan nagy ajándék. Mi is sírtunk. And what happened after the conference? A little after, I think that you had a funny story about that. I think you were going to Vajta. Igen. Igen, a konferencia után tényleg hónapokig így repdestünk, mint a féle újjászületett keresztjének.
úgy írtunk egymásnak SMS-t, hogy drága lelki testvérem, meg ilyenek, szóval elmondhatatlanna. De aztán jönnek a hétköznapok, a problémák, a nehézségek, a mindennapos ügyek, nekünk bőven akadt akkor belőle megint csak így családi problémák, szüleik betegsége, szóval nagyon-nagyon hosszú dolog volt, és így szép lassan megkopott a dolog, és aztán megint így kezdődött a keserűség magvai, és én sose értettem, mi ez a keserűség magva, fel ne növekedjen, de aztán kezdtem megérteni, mert úgy éreztem, hogy valami nem stimmel. Hát én egy újjászületett keresztény vagyok, akit szeret Jézus, akkor hogy tudok mégis mérges lenni, hogy tudunk összeveszni Istvánnal, haragudni egymásra, hogy tudnak olyan dolgok történni velünk, amik történnek, és így miután tényleg 2 nagyon gáz év volt, amikor mind a ketten szinte minden előttünk járó nemzedéket el kellett, hogy veszítsünk, édesanyámat, az ő édesanyját, és ez nem volt kispályás dolog, akkor mentünk le Vajtára. Én már korábban is volt, előző évben is egyszer sikerült, és akkor is úgy nagyon vágyott a szívem arra, hogy bemerítkezzem. Bár meg voltam keresztelve, de valahogy erre vágytam, és így beszélgettünk is Istvánnal, és mikor most lementünk már ebbe az évbe, akkor is így történt, hogy úgy indultunk el, hogy én szeretnék, ha van alkalom bemerítkezni. Igen, én nem akadályozom. Mondom, te nyugodtan bemerítkezni, én nem akarok bemerítkezni, nem áll mindkészen rá, de abban indultunk rá. Hát így indult a nagy történet, és akkor ugye mikor utolsó este volt a felhívás, hogy akkor iratkozzon föl, aki még akar, akkor jól összevesztünk valami apróságon, mert mi mindig nagyon apróságon tudunk nagyon jól összeveszni, de én nem tudom máshogy csinálja, nekünk ebbe van nagyon nagy gyakorlatunk. És akkor mondtam Istvánnak, ne haragudj, annyira jó volt a tanítás, meg annyira most olyan nagy szükségem van egy kis egyedüllétre, én most kimegyek, és így megpróbálok Istennel így beszélgetni, és úgy rendet tenni a lelkembe. És kimentem tényleg, tudom, ahhoz a gyerekhintához, oda beültem, és ott hintáztam, meg sírdogáltam. Hát, és így tényleg így mondtam Istennek, hogy Isten, hát itt vagyok, most tényleg, ha még szeretném megbánni mindazt, amit esetleg eddig így végig gondoltam az egész életemben, minden apróságot, és csak kérlek, hogy tisztíts meg, és adj nekem új kezdetet és új lehetőséget. És akkor ez hosszabb idő volt, és akkor visszamentem, és mondtam az Istvánnak, hogy István, engem Isten arra vezetett, hogy tényleg megvallottam a bűneim, elsírtam, tényleg ezek voltak a bűnbánat könnyei, és én szeretnék bemerítkezni, és most azonnal keresek a Bibliába egy igét. És én nem szoktam így felcsapni a Bibliát, hogy na most akkor nézzük, mit mond az Úr, de akkor mégis ezt tettem, és a 32. Zsoltár volt, ami még most se tudok igazán úgy beszélni róla, hogy el ne gyöngüljek, mert az van benne, hogy boldog az, akinek a vétke megbocsáttatott, és én nagyon boldog voltam aznap, és akkor alig várt, és akkor mondom az Istennek, te képzeld, ezt a Zsoltárt találtam, Isten minden bűnömet megbocsátotta, újra szabad leszek, vagyis hát vagyok. És akkor azt mondta Isten, hogy én is eközben az Istennel beszélgettem, és én is veled szeretnék menni bemerítkezni. És alig vártuk a reggelt, és tudom, az Ildikó volt ott akkor éppen, és szaladtunk, hogy lehet még feliratkozni, mi is beszeretnénk merítkezni. Aztán még egy fura történet volt, hát azt nem tudom, tudjátok-e, de akkor most tudjátok, István nagyot halló. Ezért ülünk mindig itt elő, nem azért, hogy a farizeusok vagyunk, a főszékeket keressük, hanem hogy ő is hallja, amit beszél, aki éppen tanít, és hát mondjál te is. Nekem mindig ilyenkor, amikor beszélnem kell, mindig eszembe jut a 2 Mózes 4:10. Nem tudom, pontosan ide elindultam, amikor Mózes mondta, hogy Uram, nem tudok beszélni. Hát valóban nem tudok beszélni, annyira éppen ezzel áll mellettem, ha nem Áron, hanem drága Áron vagy feleségem.
Igen. Ne Rike, ő beszél helyettem általában. Igen. Így egészítgetjük ki egymást. Szóval akkor végül is volt még egy ilyen vicces dolog, hogy ugye a Molnár Sanyi volt akkor, aki így a bemerítkezés előtt beszélgetett velünk, és hát mi nagyon ragaszkodtunk hozzá, hogy ő vele legyünk, mert ő már akkor tudott az István helyzetéről, és mikor a sorra kerültünk volna, pont a Philnél meg a Daninál volt egy szabad hely, és mi meg csak ott álltunk, mert mi vártuk, hogy majd csak a Molnár Sanyi is megszabadul, és akkor gondoltuk, hogy talán a Phil halálra sértődik, hogy nem megyünk oda hozzá, hát micsoda új keresztjének vagyunk, személyválogatóak, de aztán mégis így sikerült kivárni a sorunkat, és aztán valakik mögöttünk rájöttek, hogy a Philhez is kell azért menni. Igen, mi is aztán nagyon sajnáltuk, de hát ezt így rendezte a Jóisten, hogy legyen benne egy kis humor is, mert úgy látszik, nekem is valami ilyesmit is adott. És aztán azt megint nem tudom elmondani, hogy a bemerítkezés után micsoda felszabadulás, micsoda öröm, micsoda béke volt a lelkembe, és azóta is van hova visszatérni, és azt nem merném nektek mondani, hogy azóta egy sima úton megyünk, süt a nap, virágok nyílnak, csicseregnek a madarak, hogy ez lenne a házasságunk. Nem, mert azt gondolom, hogy az élet olyan, hogy talán fiatalkorba tűnik így, és ahogy múlnak az évek, kezd így emelkedni, és talán ez az életszakasz, amiben most már mi beleléptünk, ez lesz majd a sziklamászás, hiszen az idősödő korral a nehézségek nem fogyni szoktak, hanem szaporodni. De azért én mégis nagyon hálás vagyok Istennek, hogy így együtt tartott minket, mert hiszem, hogy tényleg csak az újból és újból megbocsátás az egyetlen lehetőség, és Isten kegyelme. Mert a kegyelem az mindenre elég, és az Isten szeretete az soha el nem fogy, és ezt a szeretetet újból meg újból tudja nekünk egymás felé adni, és ez csodálatos. Van, mikor nagyon haragszunk egymásra, és van, mikor nagyon, nagyon nem bírjuk elviselni egymást, de most annyival más, mióta így újjászülettünk, hogy sokkal hamarabb oda tudunk menni a másikhoz. Főleg István nagyon jó ebben, hogy jön hozzám, ha látja, hogy én így meg vagyok valamiért orrolva, akkor jön, hogy mi baj van, mit mondtam rosszul, mit értettünk félre, mert nagyon sokszor nem ugyanazt értjük ugyanaz alatt a szó alatt. És akkor én borzasztó érzékeny vagyok, és nagyon hamar meg tudok sértődni, ez egy nagy gyengeségem. De Istvánnak hála, ő egy Isten áldotta férj ilyen szempontból, mert tényleg tud jönni. Meg még egy nagy előnye van, hogy 3-szor is megeszi ugyanazt a levest. Did you bring the? Nagyon jól föl. Did you bring the verse, the prayer? Did you bring the verse that you wrote? Yeah. Will you read it? Okay. Ha megkérte? The little one, the short. Ha megkérte, if you want. Yes. Hát hoztam igazán nem tudom, szándékosan, de nem tudtam biztosan, hogy el akarom-e majd mondani, vagy Joy szeretné-e. Írtam egy verset egy fél évvel azután, miután a bemerítkezés történt, ami tulajdonképpen versre sikerült, egy imádság volt. Időnként szoktam így leírni az imádságaimat, hogy teljesen oda tudjak figyelni, és egy vers lett belőle, úgyhogy nem készültem, de itt van. Most kellene a víz. Köszönöm a kegyelmet. Köszönöm a kegyelmet, és köszönöm a reményt. Köszönöm a hitet, és köszönöm, hogy fényt gyújtottál lelkemben, mely világít, vezet. És köszönöm, tudhatom. A te szent kezed őriz, óv, véd, vigyáz, símogat, vezet. Köszönöm, jó atyám, e szerető kezet. Köszönöm, hogy áldon emelet fölém. Köszönöm, hogy előbb siettél felém, és nem vártad meg, Jézus, hogy keresselek. Még azt se kívántad, hogy szeresselek. Te előbb szerettél. Előbb, mint bárki más. Szereteted több volt, mint egy szemvillanás, több, mint egy mosoly, egy gyengéd mozdulat, hisz keresztre adtad értem önmagad. Türelmesen vártál, még megláttalak, és csendben így szóltál. Megváltottalak. Fel sem tudtam fogni, mit adtál nekem. Nem értettem akkor, mi a kegyelem. Kétség közt vergődtem a bűn tengerén. Felhők tornyosultak élete megén, s akkor jöttél hozzám, siettél elém.
Átvezettél sok-sok bukáson, bajon, és megtanítottad, mi a fájdalom, hogy megértsem végül, mi az irgalom. Ma már hiszem, s tudom, hogy te vagy, Uram, s ha sokszor rögös is, hozzád visz utam. Egész életemben téged vártalak, s most, hogy már enyém vagy, szívből áldalak. I want to be them when I grow up. Én ilyen szeretnék lenni, amikor felnövök. If I grow up. Ha felnövök egyszer. Marriage is this cycle of perpetual grace and forgiveness, and grace and forgiveness, and grace. A házasság egy ilyen örökös körforgása a kegyelemnek és a megbocsátásnak. We love messages about, grace and gospel and forgiveness and ilyesmi. Nagyon szeretjük az üzeneteket a kegyelemről, az evangéliumról, a megbocsátásról és hasonlókról. We love to consider how extravagant God is. Nagyon szeretünk azon gondolkodni, hogy Isten mennyire extravagáns. And how forgiving and merciful. Meg mennyire megbocsátó és irgalmas. We tend to separate out all of those things when we come into a marriage seminar. De valahogy hajlamosak vagyunk mindezeket a dolgokat így külön választani, amikor egy házassági műhelyre vagy szemináriumra felejtjük el. Egyáltalán a házasságunkon belül. We think about forgiveness. Ugye gondolkodunk a megbocsátásról. But we often don't think about forgiveness in our marriage. De nagyon gyakran nem a házasságunkon belül gondolkodunk a megbocsátásról. And then we come to a marriage class, És utána eljövünk egy házasságról tartott órára. How to have a good marriage, right? Ugye, aminek az a címe, hogy hogyan legyen jó házasság. By the way, that's not the name of our class. Mellesleg nem ez a címe a mi sorozatunknak. We look at the same 10 verses on marriage in the Bible. Ugye ugyanazt a 10 verset nézzük meg a házassággal kapcsolatban a Bibliában. There's like 10 verses that's go-to marriage verse. Van 10 ilyen igevers, hogy menjünk a házasságos témákhoz. And we look at those in the vacuum of the rest of Scripture. És ezekre úgy tekintünk, hogy közben teljesen figyelmen kívül hagyjuk az igének az összes többi részét. So we want to find out what does the Bible say about marriage. Tehát szeretnénk megtudni, hogy mit is mond a Biblia a házasságról. But we do it completely outside of any context that exists. De abszolút figyelmen kívül hagyjuk az összes szövegkörnyezetét. So the Bible says, wives, submit to your husbands. A Biblia azt mondja, hogy feleségek, rendeljétek alá magatokat a férjeteknek. Right, so then we immediately begin to talk about, well, what does that mean, and how do we do it, and how can we be wives that submit to our husbands? És azonnal arról kezdünk beszélni, hogy na, ez meg mit is jelent, és akkor hogy lehet ezt csinálni, hogyan rendelje alá magát egy feleség a férjének. And we're assuming that we have the rest of Scripture in perspective. És valahogy azt feltételezzük, hogy az ige összes többi részét már egész jó perspektívából látjuk. Meg egyáltalán azt is figyelembe vesszük. So, wives, submit to your husbands. Tehát feleségek, rendeljétek alá magatokat a férjeteknek. Submit to my husband. I can't stand my husband. I don't want to talk to my Mi az, hogy alárendeljem magam a férjemnek? Hát egyszerűen ki nem állhatom. Mi az, hogy alárendeljem? Nem vagyok rá hajlandó. Done with my husband. Láttad na egyáltalán a férjemet? So we take the verse and we divorce it from the whole context. Not a good word to use in a marriage seminar. We divorce it from the whole context of the Bible. Szóval fogunk egy igeverset, és teljesen elválasztjuk azt az egész Biblia szövegkörnyezetétől. Angolul úgy mondta, hogy elválik, ugye? Nem a legjobb Week szó. 1, wives submit your. Week 2, husbands love your wives. Ugye, első hét, feleségek, rendeljétek alá magatokat a férjeteknek. Második hét, férjek, szeressétek a feleségetek. Szeressem a feleségemet, de nem hajlandó nekem alárendelni magát. Ezt nem általában sincs őt segíteni. Majd Jézust meg másokat szeretem, de őt ugyan már. And we make
a good marriage all about behavior. És hajlamosak vagyunk egy jó házasságot a viselkedéshez kötni. Sometimes I'll say, you know, a marriage requires like a good recipe. És néha azt szoktam mondani, hogy egy házassághoz kell egy jó recept. But the truth is that I can follow the recipe and my meal still stinks. De az az igazság, hogy én például simán lekövethetek egy receptet, és mégis a főztöm az egyszerűen bűzlik. It's just not very good. Egyszerűen csak nem jó, nem ízletes. I'll follow the recipe, but the whole time I'm saying, Joy, is this right? Is this right? Am I doing this right? Lépésről követem ugye a receptet, de egész idő alatt azt kérdezem a Joytól, hogy I'm not helping her. Jól csinálom. I'll make dinner. Mondjuk tegyük fel, hogy én főzöm a vacsorát. I'm not making dinner, she's making dinner from the other room. Szóval, hogy majd én segítek, de igazából nem én készítem azt a vacsorát, hanem a Joy a 2 másik teaspoons. Is this a teaspoon? This is just a spoon. There's no teaspoon. It's a spoon. Ez most teáskanál? Right? Ez egy kanál. Az én szememben ez egy kanál. Is there a different size? Where do I find it? Van másmilyen nagyságú is. So we want to make this behavioral, like do this and everything will be better, and it's not working. És az egészet a viselkedéssel akarjuk összekapcsolni, hogy tedd ezt, és akkor majd, és ez valahogy nem működik. And so I'm going to need you to be kind to me tonight in what I'm about to say. Úgyhogy most szükségem van arra, hogy nagyon kedvesek legyetek irányomban, azzal kapcsolatban, amit mindjárt mondani fogok. I'm going to cover some things I know that you know. Mert olyan dolgokról fogok tanítani, amelyeket tudom, hogy tudtam. And I might even make you feel like, well, why am I here? I already know this. És lehet, hogy úgy fogod érezni magadat, hogy egyáltalán miért vagyok itt? Ezt már tudom. Give me another week if you're not happy. De ha nem vagy elégedett, kérlek, hogy adj nekem még egy hetet, és ígérem, hogy a jövő héten a Joy többet fog beszélni. What is the overwhelming context of the Bible all about? Miről szól a Bibliának túlnyomó részt az egész szövegkörnyezete? It's not about marriage. Nem a házasságról. It's about our sin and God's redemption. A mi bűnünkről és Isten megváltásáról szól. And in that, és azon belül is marriage. Van a házasság is. Too often we pull that out of the rest of Scripture and try to deal with that. Nagyon gyakran fogjuk, és ezt így kihúzzuk a Biblia többi részéből, és megpróbálunk csak ezzel foglalkozni. It can be cliché to say the following. És nagyon közhelynek tűnhet, amikor a következőt mondom. You know, marriage is between two sinners, right? Hogy ugye egy házasság két bűnös között köttetik. And what we want to say is, yeah, but they're a bigger sinner than I am, you know. És persze erre mindannyian azt akarjuk mondani, de a másik nagyobb bűnös, mint én. Szóval, és emiatt az én házasságom tulajdonképpen 3 bűnösből áll. But give me a chance to lay down a couple principles with context for marriage. De kérlek, hogy adjatok nekem lehetőséget arra, hogy néhány alapelvet lefektessek a házasság szövegkörnyezetében. Let me read to you from Genesis. Úgyhogy szeretnék a Mózes első könyvéből olvasni nektek. And if you were with us on Wednesday night, I read this verse. We have a different take on it tonight. Néhányan közületek itt voltatok szerda este is, akkor is felolvastam ezt az igeverset, de ma egy kicsit máshonnan közelítem meg. Első Mózes 3:16. Igen, 1 Mózes 3:16. I'll let you read that. You read better than I. Az asszonynak ezt mondta: igen, megnövelem terhességet, fájdalmát, fájdalommal szülött gyermeked, mégis vágyakozol férjed után, ő pedig uralkodni fog rajtad. Adam and Eve ate from the wrong tree. Szóval Ádám és Éva a nem megfelelő fáról ettek. And the world changed forever. És emiatt a világ örökre megváltozott. From that moment on, every motive, every thought, everything is affected by sin. És ettől a pillanattól kezdve minden egyes dolog, minden egyes tett, minden egyes indíték is a bűn hatása alá került. And we don't really believe that. De mi ezt nem igazán hisszük. Otherwise we'd understand where the source of our problems are. Különben értenénk, hogy mi is az összes problémánknak a forrása. Instead, we're blaming each other. Ehelyett egymást vádoljuk. We're blaming circumstance. Meg a körülményeket. Sin entered the world and the world was destroyed.
A bűn belépett a világba, és ez tönkretette a világot. Everything is being destroyed. És minden pusztuló félben van. Everything is dying. Minden haldoklik. It's a law of nature now. És ez egy természeti törvényé vált. It wasn't before sin. A bűnt megelőzően nem létezett. Now it's a very fact of nature. Everything is falling apart. Most pedig a természetnek egy alapvető ténye, hogy minden széteső félben van. But God's plan from the very beginning De Isten terve rögtön kezdettől fogva was to redeem mankind. Az volt, hogy megváltsa az emberiséget. We all love a good redemption story. A jó megváltási történeteket nagyon szeretjük. I mean, who doesn't love a great story of redemption? Ki ne élvezne egy jó történetet a megváltásról? But I want you to see that our marriages are placed right in the very center of a redemption story. De szeretném, hogyha meglátnánk, hogy a házasságunkat Isten az ő megváltó történetének a kellős közepébe helyezte. And that sounds really great. És ez jól hangzik. Until you realize that you're a part of that redemptive story. De mindaddig, amíg fel nem fogod, hogy te is része vagy ennek a megváltói történetnek. Everything has been affected by sin. Tehát a bűn mindenre elhatott, mindenre hat. From the very beginning. És ezt rögtön kezdettől fogva hadd mondjam el. I do not, nor am I one of those people that believes that, you know, it's always just a sin thing. It's a sin thing. Én nem vagyok egyik azoknak az embereknek, akik azt gondolom, hogy minden csak a bűnről szól. Like, is it possible that I'm not suffering for any other reason? No, it's only sin. No, I don't believe that. Nem lehetséges, hogy valami másoknál fogva szenvedek? De lehetséges. Isn't it possible that our marriages sometimes go through struggles and is it always because? No, it's not. It doesn't always have to be because of sin. De nem lehet, hogy néha a házasságunk küzdelmes, és nem valami bűn miatt. Igen, elképzelhető, hogy nem bűn miatt van. We must know who we are in the context of God's plan for marriage. Egyszerűen csak tudnunk kell, hogy kik vagyunk azon a szövegkörnyezeten belül, amit Isten tervezett a házasságra. Even our best days, the best things that we could ever do for even God, the Bible says, are like a filthy rag. Még a legjobb napunkon is, amikor a létező legjobb dolgot tesszük Istenért, a Biblia szerint minden igaz cselekedetünk olyan, mint a mocskos, a fertőzött ruha. And I said this earlier, I said this morning too. I'm not trying to be negative against humanity. I really love humanity. És már ma reggel is említettem ezt, hogy én nem próbálok ilyen lehúzóan, negatívan beszélni az emberiségről. Én szeretem az emberiséget. But the consequential reality of sin is very serious. De nagyon komolyan kell venni a bűnnek a következményeit, és hogy ez egy valóságos tény. God speaks to Eve about the consequences of sin. Isten szólt Évához a bűn következményeivel kapcsolatban. And he mentions that there's going to be a fight over gender role. És neki megemlítette, hogy majd megküzdenek a nemek szerepeivel kapcsolatban. Now, if you don't believe me when I say that your marriage is at the very center of a redemption story, let me prove it. Hogyha nem hiszed, amikor azt mondom, hogy a házasságod a megváltói történetnek a kellős közepén van, akkor szeretném ezt bebizonyítani. Eve ate, Adam ate, you know. Éva evett, aztán Ádám evett szépen. God shows up. És megjelent Isten. Where are you? Hol vagy? We're hiding. Rejtőzködünk. We're afraid of you. Félünk tőle. First problem. They fear God. Okay, that's first. Az első probléma már az, hogy félnek Istentől. A problem with God. Tehát már problémájuk van Istennel. And then what does God say to Adam? És utána mit mond Isten Ádámnak? Hát mit tettél? And what does Adam say? És erre mit mond Ádám? It was the woman that you gave me. Az asszony, akit te adtál nekem. Dude, these people need some marriage counseling, all right? Na, azonnal szükségük van házassági tanácsadásra. I mean, they've only committed one sin. Pedig még csak egyetlen egy darab bűnt követtek el. Don't you wish you could go el. back in your marriage to just one sin? Biztos mind úgy vagytok vele, hogy bár csak visszatérhetnénk a házasságunkban ahhoz az egyetlen egy darab bűnhöz. You would feel like your marriage is awesome. Úgy éreznétek, hogy hát egyszerűen fantasztikusan csodálatos a házasság. One sin in the world and the first relationship that man has
He blames. És He blames. Yeah. És tehát egyetlen egy darab bűn van még csak a világon, és mégis abban az egyetlen egy kapcsolatban, ami az embernek van, ő már a másikat vádolja. Your marriage, single people, your future marriage is at the very center of the redemptive work of God. A ti házasságotok, és akik egyedülállók vagytok, a jövőbeli házasságotok, a Isten megváltói munkájának a kellős közepén van. And there's going to be a struggle within marriage, God says. És Isten itt azt mondja, hogy küzdelem fog folyni a házasságban. Eve's desire will be for her husband. Hogy Éva vágyodni fog a férjére. That sounds like nice, but it's not. Ez olyan jó hangzik, hogy ez tulajdonképpen egy jó dolog, de nem What that az. means is that she wants his role. Tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy az ő szerepére vágyódik, a férfi szerepére. I'm wife, he's husband. I desire husband. Szóval én feleség vagyok, ő férj, én tulajdonképpen férj vágyok lenni. And Eve will make an idol out of that relationship. És Éva bálvánnyá teszi ezt a kapcsolatot. Are you beginning to see this right from the very beginning? We see the consequence of sin in the world. This is it. Látjátok-e már, hogy rögtön kezdettől fogva látjuk a bűnnek a következményeit a világban? And then God says, but the husband will rule over you. És utána azt mondja még Évának Isten, hogy de a férjed meg uralkodik majd rajtad. He will dominate you. Tehát dominálni fog, leural téged, és irányítani fog téged. Now listen to this, because both are wrong. És most nagyon figyelj ide, mert mindkettő rossz. He will control, she wants control. Tehát a férfi uralkodni fog, a nő meg uralomra vágyik. I mean, we're talking about the first marriage after the first sin. Mármint gondoljunk bele, az első házasságról beszélünk a legeslegelső bűn után. Do you have any idea how bad it's gotten since then? Van-e egyáltalán fogalmad arról, hogy azóta mennyire elromlottak a dolgok? This is the very beginning. Ez még csak a kezdet. But one of the consequences of sin is that we will constantly fight for control. De a bűnnek az egyik következménye az, hogy mi folyamatosan az uralomért fogunk küzdeni. And so we see today, men go into relationship for the power it gives them. És ezért azt látjuk manapság, hogy a férfiak azért lépnek egy kapcsolatba, mert amilyen hatalmat az biztosít nekik. Nem mindig, van amikor. And quite often many women get into a relationship because they've made an idol of relationship. És nagyon gyakran a nők meg azért lépnek kapcsolatba, mert ezt a kapcsolatot bálványozzák. Ez sem mindig így van. And today many women are in relationships to make themselves feel better about themselves. És ma nagyon sok nő azért van egy ilyen kapcsolatban, hogy valahogy jobban érezze magát önmagával kapcsolatban, és férfiak is. Gender battle has existed since sin began. Tehát a nemek harca azóta létezik, amióta a bűn belépett, elindult. The positive things that God made us to be, which is different, become the things we war over now. És azok a fantasztikusan pozitív dolgok, amire Isten megalkotott minket, amelyek a két félben különbözőek, azokká a dolgokká váltak, ami fölött most harcolunk, küzdünk. Don't believe there's a lot of thinking in the world that says there shouldn't be any gender roles. There is. És ne higgyétek el azt, amit manapság ugye a világ hirdet, hogy nem kellene, hogy legyen szerepe a nemeknek. Az az igazság, hogy van. God's design was equality. És Isten terve az egyenlőség volt. But sin entered the world. De belépett a bűn a világba. And now women want the man's role and men will hold down women. És most a nők a férfiak szerepére vágynak, a férfiak pedig így elnyomják a nőket. You can't take the concept of sin out of your marriage issues.
Egyszerűen nem veheted ki a bűn fogalmát a házassági problémáidból. Ez lehetetlenség. So, how does God deal with our sin? Akkor hogyan bánik el Isten a mi bűneinkkel? Hogyan foglalkozik azokkal? Grace and forgiveness. Kegyelemmel és megbocsátással. So how do you think we're supposed to deal with each other's sin? Akkor szerinted hogyan kellene nekünk egymás bűnével bánnunk? It will be the greatest sacrifice of your life. Ez az életed legnagyobb áldozata lesz. To learn grace and forgiveness. Hogy megtanuld a kegyelmet és a megbocsátást. You know, the movies sell us a romance story. Mert ugye a filmek egy ilyen romantikus történetet árulnak nekünk. Boy meets, boy meets girl, girl meets boy, whatever. Yeah, that. Ugye a fiú találkozik a lányjal, they fall in love. Egymásba szeretnek. There's always a little problem in there. De azért ott mindig van egy kis probléma. But it's usually just a great big misunderstanding. De általában kiderül, hogy csak egy nagy félreértés volt. And once there's no more misunderstanding, everything works out. They meet at the airport, they kiss, they love, and it's all over. De végre megoldódik ez a félreértés, akkor utána találkoznak egymással a repülőtéren, megcsókolják egymást, és vége minden bajnak. Every romance movie I've ever seen has removed the sin problem in the world. Minden egyes romantikus film, amit eddig valaha láttam, egyszerűen csak kivette a bűn fogalmát a világból. It's just a behavioral misunderstanding. Hogy nincs bűn a világon, egyszerűen csak egy félreértik egymást viselkedését. And once we fix that, és amikor végre azt lerakjuk. I don't live in a romance movie. De én nem egy ilyen romantikus filmben élek. Because not only do I need fixing in my marriage, but I need fixing. Nem csak, hogy arra van szükség, nem csak a házasságomnak van szüksége helyreigazításra, meg helyrerakásra, hanem nekem magamnak is. És ez az igazi probléma. We have to see that marriage exists within the context of Scripture. Egyszerűen csak meg kell látnunk, hogy a házasság az egész Biblia szövegkörnyezetében létezik. Quite often what happens for us Christians és nagyon gyakran az történik velünk keresztényekkel, is that we see the problems in our marriages. Hogy ugye látjuk a problémákat a házasságunkban. We become passive. És passzívá válunk. This is just the way it's going to be. It's what God, it's my cross to bear. Úgy vagyunk vele, hogy hát ez most már csak így lesz, ez az én keresztem, hordoznom kell. I just need to accept it as God's will. És Isten akarataként el kell fogadnom. God brought me into an unhappy marriage and I just need to accept his will. Isten egyszerűen egy boldogtalan házasságba rakott engem, és nekem meg el kell fogadnom az akaratát. Or, vagy some say, you know what? I'm done with this marriage. Valaki meg azt mondja, na, én befejeztem ezt a házasságot, majd harcolok. I will punish my spouse. Megbüntetem a házastársamat. And we will at best divorce. És a legjobb eset az lesz, hogy elválunk. But neither of these are accounting for the deep work of redemption that has to happen in all of our lives. De ezek közül egyik sem veszi figyelembe a megváltásnak azt a nagyon mély munkáját, amely meg kell, hogy történjen mindannyiunk életében. Punishing or just accepting doesn't work redemption into your story. Ha bünteted a másikat, vagy egyszerűen csak elfogadod a helyzetet, az nem munkálja bele a megváltást a történetedbe. Whitewashing over a problem doesn't fix the problem. Szóval, hogy fehérre meszeled a problémát, vagy a szőnyeg alá söpröd, attól az még nem oldódik meg. Or a harsh response isn't going to fix the problem either. És egy kemény, durva reakció sem fogja megoldani a problémát. We need to pull back the issue. The marriage issues. Szét kell szednünk, darabjaira kell szednünk a házassági problémákat. And we need to see them within the context of redemption. És vagyis attól egy kicsit hátra kell lépnünk, és meg kell azt látnunk a megváltásnak a szövegkörnyezetében. So I'm going to finish with this. A következővel fogom befejezni. I want you to think of your spouse right now. Szeretném, hogyha most a házastársadra gondolnál. Hopefully they're sitting next to you. Remélhetőleg melletted ül. They're not like 5 people away, you know. Szóval nem 5 székkel arrébb. That's why we're here, you know. Azt gondolom, ezért vagyunk itt. Hopefully they're near you, okay. Szóval remélhetőleg a közeledben ül. And I want you to think about them
in the context of them being redeemed by God. És szeretném, hogyha úgy gondolnál a házasságodra, annak a szövegkörnyezetében, hogy ő Isten megváltottja. Not just as yours, your problem, your blessing, your whatever. És nem csak úgy gondolnál rá, mint valakire, aki a tiéd, a te áldásod, vagy a te problémád. But before they were yours, they are God's. Mielőtt még a tiéd lett volna, ő már Istené. And they're loved by God. És Isten szereti őt. And he gave his life for your spouse. És Isten az életét adta a házastársadért. And there's nothing that he won't forgive. És nincs semmi, amit Isten meg ne bocsátana There's no neki. end to his grace. And És Isten kegyelmének nincs határa. Nem fog véget érni. Don't start thinking, well, I can't be like that. I'm not talking about you. Ne kezd rögtön azzal, hogy de én nem tudok ilyen lenni. Nem rólad I beszélek. want you to think about them from God's perspective. Hanem azt szeretném, hogyha a házastársodra Isten szemszögéből gondolnál. They belong to Jesus. Mert ő Jézusé. Hozzá tartozik. And through all that you will go through in your life. És mindaz, amin végigmentek vagy keresztül mentek az We just heard a életetekben. beautiful story of Most redemption. An ongoing redemptive story. Egy gyönyörű történetet a megváltásról, méghozzá egy folyamatban lévő megváltói történetet. That's what God's doing in each one of us. De Isten mindannyiunkban ezt végzi. Don't separate out your marriage from the context of this big redemptive story. Úgyhogy ne válaszd külön a házasságodat ennek a nagy megváltói történetnek, vagy megváltási történetnek a szövegkörnyezetétől. Forgiveness within the context of redemption. Szóval a megbocsátás, a megváltás szövegkörnyezetében. And we're going to work to flesh these ideas out. És majd ezeket tovább megyünk, azon fogunk dolgozni, hogy kézzelfoghatóvá, élhetővé tegyük ezeket a fogalmakat. Bitterness and forgiveness. Ugye a konfliktust, a keserűséget és a megbocsátást. See it within the context of your redemptive story. De mindezeket a saját megváltási történetedben lásd. I went long. We're on a break now until 7:30. Szóval egy kicsit tovább mentem, szünet lesz 7:30-ig, 15 perc And the szünet. papers and the pens will be up here. És itt elől az asztalnál lesznek papírok, If you don't ask questions, it'll be really awkward. Ha nem tesztek fel kérdéseket, kicsit furán fogjuk itt érezni magunkat, úgyhogy mindent bele.